részvényadás létrejött szerződés. Maga a részvényadás létrejött szerződés az egyszerű volt, gyakorlatilag összekötik az időhasználati szerződéssel, míg az időhasználati szerződés ennek van egy egyszeri ára, amely ugye az időhasználati jog 99 évre vagy 50 évre vagy meghatározott időtartamra szóló értékét tartalmazza, és az egyszeri ára mellett, amely egyébként pontosan 600 forintos összesen terjed, ebben az időszakban az egyszeri használati díj mellett az éves tartózkodási költségeinek fedezetét is megállapított a szerződés egy összeget, amely összeg az infláció mértékében minden évben emelkedik. Ez az összeg tartalmazza a ténylegesen elfogyasztott villany, víz költségei mellett a kertész, az épületfenntartás, a személyzet fenntartásának a költségeit. Az időhasználat tipikusan egy hetes időtartamra szól, és értéke attól is függ, hogy főszezonban, vagy esetleg pótszezonban, vagy átmeneti időszakban veheti igénybe a szállásszolgáltatást a jogosult. Az ingatlan használati szerződésben egyrészt biztosítani a kezdetek a jogszabályi elállási lehetőséget, tehát a szerződés olyan szegéd! A szerződés aláírását követően is átgondolni azt, hogy ő ezt komolyan teszi, másrészt pedig ezt az időtartamot már 10. napban határozza meg a jogszabály, gyakorlatilag a szerződés megkötését követően 2 hétre van arra, hogy a megkötést követően elálljon a szerződés. Most valaki lesz egy ilyen működési volt, akkor még 15 Dávid! Így van, 15 napig aláírja a szerződést, de a jogszabály biztosítja az elállás lehetőségét. Még egy gondolkodási időt ad, hiszen ez egy tartós jogviszony. Ez a jogviszony olyan, mint egy háziállat, vagy olyan, mint egy tartási szerződés. A felek összekötik egymást, és abban az esetben, ha a későbbiekben valakinek változik a szociális körülménye, változik az élethelyzete, akkor is ezzel a jogviszonnyal kapcsolatban a kötelezettsége és természetesen a jogai is, de a kötelezettsége is megmaradnak. Tehát ugye át kell gondolni azt, végig kell gondolni azt 99 évre előre, hogy a szerződésben Gyerünk, és Dani! Te vagy meg! Gyere, Dani!
szerintem nagyon a helyükön vannak. Kárbománi szerintem... Ákos, figyelj gyorsan! Segíts egy picit, menj föl! Dávid, menjél! Kapura! Kapura, Ákos! Vigyél! Csongika, viheted is! Szaladj gyorsan, Kari, labdáig gyorsan! Hoztatod, jöhet, hopp! Menj közben, Csobi, egy picit, segíts! Kérje! Dávid, figyelj! Nem vagy szép volt! Nem nagyon jó volt! Képályáig visszajön!
Ed, hopp! Ed, bátran! Rá, Ákos! Bátran! Dávid, kapura! Ez az! Szép voltál! Szép voltál! Vedd a fej, hopp! Bátran, bátran, Ákos! Dávid, tedd el! Szaladj fel, Ákos, vigyázz csak a kéznél! Gyorsan passzolom, Dávid, ott egy család! Kapd meg odáig! Kérjen. Jövőketek ember van, Csani, Csani! Kérjen. Támadj, Dávid, mersz, Dávid, Nézd Dávid! szét. Csongi. Hát edd már rá. Neki legyen elrúgni Csongi. Ákos, kapu felé, gyorsan, elég van! Hol lett volna Dávid, hogy mit fejlesz? Figyelj, Csani! Támad. Passzolok, nagyon szép! Kapu! Dávid, rúg be! Bátran, Még egyszer! bátran! Nagyon jó! Kapura! Vissza! Dávid! Jó volt ez, ügyesen! Vigyázzatok, mert megy a labda!